Szerencsés voltam, amikor megszülettem, nem haltam meg, az a legnagyobb, és utána úgy érzem, hogy olyan szép sorba jöttek, mintha valaki beosztotta volna. Megfesteni, én megfestem a festményeket, de hogy elmondjam, hogy az hogy jön és miből, ez nagyon nehéz. Én sejtésem van, azt kell mondjam, hogy boldog életem volt gyerekkorom óta. Innen jöhet egy optimizmus, és ebből szeretnék adni az embereknek, mert annyi rossz van a világban. A valósággal egy-egy képnek a születését még én sem tudom. Van egy pár, amelyik úgy született, hogy megláttam valamit, és akkor az ihletet, meg stb. De a legtöbb, szinte úgy mondtam, hogy megálmodom, és akkor hordozom magamba egy fél évig is, vagy egy évig. Közben festek kisebb képeket, vagy valami. És amikor már megvan, akkor nincs vázlat, semmi, akár mekkora a kép, akkor fogok hozzá, és még akkor sem olyan lesz, mint ahogy megálmodtam, hanem útközben kínlódva alakul. Például, amikor ez a kép született, akkor nem volt bennem az a dolog, amit erre a képre lehet mondani, hogy valóság, titok és álom. Ugye? Van nekünk egy valóságunk, van egy titkunk, az a ködös elválasztó vízszintes rész, és fent az álom. Én nem így gondolom, amit mondtam, hanem így érzem. Ezt én nem tudatosan köböztem, vagy köbözöm ki a festményeimet. Hogy mennyire szovátai, hát igen, hát engem itt ért ez a természeti sok, hogy úgy mondjam, és így is itt kaptam meg a hangomat, mert én sem, azelőtt nem festettem se egy füvet, se egy faágat, és ezért is a legjobbkor kerültem szovátára. Ez a festményem is például, hogy született egész pontosan, nem tudom, itt úgy képzeltem el, hogy menjen fel a mező, és jöjjön le az ég. Cseréljenek helyet, miért ne? Nem szabad? És akkor kialakult ez a parabola forma, ez a bójai féle, ugye a párzamosok a végtelenbe találkoznak, ez a pseudoszféra jobban mondva, és a többi egyszerű. Itt vagyunk a műtermemben, körülvéve zöldekkel, ahogy látni lehet, és ha azt kérdezik, hogy hol is jelent meg, hogy jelent meg, mikor a zöld az életemben vagy az alkotásaimban, akkor eszembe jut a Gyűrt mező, vagy az Eldobott mező című festményem, ahol először jelent meg a táj az ő különleges, érdekes élénk zöldségébe, hogy így mondjam. A feleségemmel sétáltunk, itt nem messze a telep fele van egy kanyar, és egy ilyen napnyugta napszak volt, amikor visszasütött a nap, és a lekaszált, vagy a nem lekaszált magas, sejmes fűre, ahogy a napsugarak, ahogy ott símogatva ugye visszasütöttek, az egész nekem úgy tűnt egy alapján, mint egy lepedő. Ezt nézem, hát ez olyan, ez lehetne akár egy lepedő is. Kész, megvolt az ötlet, még aznap este egy lepedőt ledobtam, megcsináltam a rajzot, és másnap fogtam hozzá. És így lett például a Gyűrt mező. Itt a hátam mögött van a kereszt, a ginkgo bilobával, ugye, a ginkgo biloba fa az az életfája, úgy mondják, vagy az égi fa, 40 millió évvel, vagy mikor ezelőtt ő maradt meg, és ebből lett az összes többi fa. Egyedül ő képviseli a harmadik kategóriát, mert van a lompulatú és a tűlevelű, és ő a tűlevelűből lompulatú lett, ő a harmadik csoport egyedül. És akkor én azt mondtam, hogy hát kérem, ez itt van, mint szimbolika, ugye, átvitt értelemben, akkor ő képviselheti a Jézust, a Jézus Krisztust, és akkor ott vagyunk mi a levelek, össze-vissza, nem tudom hányan, és mennyien, és hogy, és akkor ez az ötlet így jött. És akkor eljuthatunk egy olyan festményhez, ami, tehát én úgy festem majd meg ezt a 3-4 ezer karikát, majd amikor meg lesz, hogy tehát mindenik más, egyik se hasonlít a másikra, és mindeniknek a másikhoz való kötődésénél a találkozások, a meccések mások, a fényárnyékok, minden. Van egy kiinduló pont, de alakul. Most meg kezdek belelátni olyant, hogy ez maga az embernek
az élettere, a játéka, a saját magával, a természettel, ez maga az élet. Tehát amit elkezdtem, hogy az én életembe hány hatás, mikor és hogy ért. Na itt ezek a kis karikák, ezek lehetnek mind emberkék, történések, helyszínek, egyesek fontosabbak, mások kevésbé, és ezek valahogy összeállnak, mint egy lánc, de mindenik, azt hiszem, hogy azért minden fontos. A játék azért nagyon fontos, itt ez egy pettyes labda, a kihagyások azok a pettyeknek mind a helyei. Ugye, mert nem festetben pöttyöt, hanem a kihagyásával jelzem, hogy ez egy nagy labda. Persze ez most olyan sematikus, olyan vázlatos, de ezek nagyon fantasztikusan élénkek lesznek ezek a karikák. Lent a falon a átváltozások, ugye? Az ég lejött, a mező felment, igaz? Az évszakok, ez az értékeink, a szemétláda, könyvek, ugye, kereszt ez az, beledobva a szemetes kukába. Ez a sírhant, ez vásárhelyen van a Kortárs Művészeti Múzeumban. Ez volt az első festményem Szovát, amikor megérkeztem. Ezt hoztam a bőröndömmel, a tájat. Érdekes azért, de már Szovátán voltam, úgyhogy a táj azért jelent meg valószínű. És a játék, a labda, ne a pettyes labda. De erre nem gondoltam még soha. Hi, a piculáját, ez érdekes. Ez érdekes. Na itt van például a kereszt árnyéka. Ez abból az egyszerű ötletből indult ki, ez a 240x180-as kép, vagy mennyi, hogy ugye nagyon sokan megfestették a keresztet a feszülettel, vagy a korpusszal, de egyszer csak arra gondoltam, hogy az árnyékát még nem festették meg. És fessen meg a kereszt árnyékát, ami majd azt fogja jelenteni, hogy ahol a kereszt árnyékot vett, ott van hit, és ahol van hit, ott van élet. Érzem, hogy ez például kicsiben nem hatna úgy. Tehát például az álomfa is kicsiben nem hiszem, hogy tudná azt a hatást. A többi, a gyűrtmező mondjuk nem, ahol egy kicsit ilyen a téma jobban van tömörítve, vagy egy magja van, vagy a vérmező, vagy a lepedő, vagy akármelyik. Itt vagyunk egy olyan diptikonnál, hogy úgy mondjam, ami annyiban érdekes, hogy az egyetemen ugye a figuratív volt, és tulajdonképpen itt jelenik meg a figuratív utólag 40 év után, mint csak tájképet festek, tájinterpretációt, vagy kompozíciót, vagy hogy mondjam. És visszatérve, abban is szerencsés voltam, hogy felvételi előtt Csíkszeredába készültünk barátaimmal, és akkor látogattuk meg kétszer vagy háromszor Nagy Imrét, és Nagy Imre nekem csak annyit mondott, mikor megnéztem, miután megnéztem a festményeimet, hogy az igazi nagy művész sohasem nyugszik bele a középszerűségbe. Hát én ezt Nagy Imrétől, ez nekem akkora ajándék, titkon, én akkor nem fogtam fel, hogy ez mit jelent. Utólag, nem is olyan rég, mondjuk 10-20 éve esett le nekem, hogy ez ott volt bennem, valahol tudat alatt, és küzdöttem félve, talán a középszerűségtől is tudat alatt. Na és akkor úgy értékelvén mindezt, ezt a festményt, amit én abba hagytam, ugyanis bennem lehet titkon egy gesztusfestő is, mint a fiamba vagy apámba, amit én elfojtottam, és átértem a szálkázó, úgymond realisztikus, aprólékos tájfeldolgozásokra. És akkor azt mondtam, hogy fessük meg ezt a tragédiát, vagy ezt a drámát, mai nyelven, ezt két éve festettem, 40 év után. Ezt 73-ban, és azt most 2005-ben talán. És akkor az van, hogy a tragédiából, a drámából, hogy lesz mondjuk ballada. Itt vagyunk a fiam úgymond műtermébe, ami nem is akármilyen, ahol én itt látván apámtól kitettem egy pár festményt, hogy talán a kamera is megörökíthesse. Kettőjük között úgy vagyok, mint a kereszten a Jézus Krisztus, félig meddig kifeszítve.
De boldogan mondhatom, itt jött egy olyan gondolatom, hogy amikor a legjobb kor jött az apám, a fiam most, amikor már tölteném a nyugdíj korhatárt, akkor azt mondja, hogy édesapja, nem lehet malmozni, még nem csináltunk meg mindent, és fel kell vegyem a kesztyűt vele, és csinálhatom. Ez is nagy szerencse, hogy nekem adatott egy ilyen zseni fiam is, mint amit itt látni fogtok, a zseni apám után. Az utolsó három nagy kincsem, az megfelelő sorrendben az első kettő, a feleségem is, Bocskai Vince, a barátom, Szovátán, tehát egy városban, itt vagyunk ketten, és nagyon-nagyon jól hozott minket össze a sors. A legelső pillanattól nagyon jó barátok vagyunk, és szerintem nagyon jól sarkaljuk egymást, vagy segítjük, vagy kiegészítjük, vagy bárhogy tévesztenek össze különben minket mindenhol. Tulajdonképpen akkor Kusztos Endre bácsi volt, aki a háttérben, nem volt az a közeli barát, de a nagyságának a jelenléte, és hogy tudja azt az ember, vagy én például, vagy a Vince is, hogy ő van és figyel, és majd lát, és majd gondol, és akkor mit gondol, és stb. Ezek úgy tudat alatt titkon benne vannak köztünk. A művészetnek szerintem a lényege adni. Adni. Ez valóban úgy is lehet mondták, hogy teremtés. Valami szerepem volt és van talán. És sokszor úgy érzem, hogy vezeklek, tehát nekem szenvedni kell, nekem muszáj alkotni, muszáj csináljam. Szeretem is, de muszáj is. És most eszembe jut például Vas Albert, az Elvész a nyom, ugyanaz a téma, hogy amíg az életben neked valami feladatod van, addig a Jóisten biztos éltet.